Lius, gyere ide. Missy. Na, hol van? Hol a kő? Hol a kő? Nincs meg? Hova dobta anyuci? Na várjál, keresek minket. Liuska, el ne kobászolj. Na mi jó? Lius, gyere ide! Lius, gyere! Gyere, baba! Gyere ide anyához! Gyere gyorsan! Gyere! Gyere, gyere, gyere! Gyere ide! Gyere! Gyorsan! Gyorsan, gyorsan! Gyere ide! Gyere! Jaj, de ügyes vagyok! Jaj, de ügyes vagy! Gyere ide! Gyere! Jó, okos kislány! Okos kislány! Misszike az patakozik. Igaz, Missy? Hát ilyen nincs otthon, hát ez mennyire vagány. Lia, ide hozzám. Gyere ide. Nem mész ki az útra. Gyere gyorsan. Gyere ide. Gyorsan. Ide. Lius. Na, akkor menjünk át a túloldalra, annyira oda akartok menni. Látod, milyen jót elpocsol, Missy? Ez pici víz, te is belehelhetnél igazán. Gyere ide, Lius. Lius. Gyere. Nézd meg, ez nem bánt ez a víz. Ez nem mély. Fincsi. Látod? Kell a francnak. Lius, te nem is az én gyerekem vagy. Na gyere, Missy, menjünk át oda, jó? Gyere. Oké.